halihó. Megint zajlik az élet. Hát most ez nagyon kivételes, ez Hollandia. És le van zárva a pálya valami építkezés miatt. Úgy elterelt a holland, hogy azt se tudom, merre vagyok. Én azt tudom, hogy Luxemburgba nem lehet lemenni alsóbrendű útra. Ugye nekem az A6-os kéne. Tehát kellene lemennem Amsterdamhoz vissza. Az A7-es ugye az fizetős, az a hosszú híd, de hát oda is olyan tiszta piros az egész környéken. Na most én találtam itt ezt az N354 jelű utat, jól mondom, és elvileg ez az A betű, túl gyorsan mész. Elvileg ez az A betű a terelés vissza ki az A6-osra, ugye azt a részt kikerülni, ami le van zárva. De itt az előbb már volt olyan tábla, hogy 2,5 tonna. De másmerre meg nem lehet menni, mert látod az A betűt meg erre mutatja. Én hívtam az ügyeletest az irodába, hogy légy szíves, nézzél már rá nekem, hogy neked is azt mutatja, amit nekem, és mondta, hogy hát őnek is nincs más ötlete, menjen végig itt ezen az N-es úton, hogyha valami van, akkor szóljak. Hát most nyilván ő sem tud mást mondani, hát most valami van, akkor szólok nyilván. De hát mindegy. Az a furcsa, hogy annyira megbámulnak, annyira megnéznek, hogy hát itt kamion. Hát ugye szombat este 4-6-kor, hát este 10-ig lehet menni, nincs az a probléma. Csak hát nem mondhatnám, hogy nyugodt vagyok. Mert a Klári, hát ugye ő nem tudja, hát ő nem fizetek én azért egyik izének se. 100 méter, majd hajts be a körforgalomban. A havidíjat egyik szolgáltatónak se, hogy nekem itt a GPS napra kész legyen, meg így legyen, meg úgy legyen. És hát ugye mivel a Klári nem tudja, mi a helyzet, ugye folyamatosan vissza akart forgatni. Aztán az ügyeletes kollégával vagy 5 percig egyeztettük a térképen az utat, hogy most akkor szerinted mértékben a Klárira hagyatkozok, hát meg az A betűre. Ja, N354. Hajts be a körforgalomban, majd hajts ki második kijáraton. Hajts ki második kijáraton. Hazahoztuk az Emmát Hollandiába. Majd ha olyan táblát látok, hogy A6, akkor már nyugodtabb leszek. Nem, hogy nincs nekem annyira helyismeretem Hollandiában, nem sokszor járok én ide Hollandba, évente egyszer-kétszer. Dániába 7 év alatt egyetlen egyszer jutottam el. Még nagyon az elején a karriernek. És a traktor jön szemből, akkor szélesség az jó. Aránylag elvileg a magassággal se lehet semmi. Semmi probléma nekem. Itt az a furcsa, hogy itt van olyan lakott terület, ahol mindez, 80-nal lehet menni. Én azt gondolnám, hogy itt 50, de nem 50, mert 80. Aztán látom magam mögött folyamatosan szedem össze a sort. Hajts be a körforgalomban, majd hajts ki második kijáraton.
vitorlás. Vagy viszik? Szerintem ott patak van, vagy a tököm tudja, de ott megy a vitorlás. Tök, mintha mezőbe menne. Hajts ki második kijáraton. Szerintem ott valami folyó van. Ott jobbra. Mert az előbb átjöttünk egy ilyen aluljáró alatt. És hogy néztem a Google térképen, hát egyik alatt átjövünk, másik alatt vissza kell menni, úgyhogy elvileg akkor jobb lehetünk. Majd kiderül, hogy ez vagy folyó volt, látunk. Hajts be a körforgalomban, majd hajts ki második kijáraton. Átmutatta. Hajts ki második kijáraton. Ez olyan franciás ez a körforgalom, az szűkre van szabva. Jó, nyilván nem ránk van elsősorban méret, ez traktor. Motorkerékpár, a kerékpárt írja, akkor jó. Csávó is azt mondja, amíg tiltótáblát nem látok, addig menjek, azt, hogyha valami van, akkor szóljak, majd akkor nézzük valami másokat. Hát mondom, jó. Hát most más mit tud rá mondani, hát... Nagyban maradtunk, ha valami van, akkor szóljuk, aztán majd lesz valami másik megoldás. Elvileg 13 km visszajön. Menj 800 métert, majd érkezés a köztesztjelpadhoz. Menj 300 métert, majd érkezés a köztesztjelpadhoz. Na, ez milyen tábla? Várjál? Érkezés a köztesztjelpadhoz. 50 tonna, 10 tonna. Én üres vagyok. A6. Az kell, de... Aztán nem tudok én hollandul. Úgyhogy értem, én kirakja oda a izét, a település nevet, nincs az a semmi baj, oké, de hát most én nekem nincs itt helyismeretem, honnan tudod? Arra mutatom, erre a Klári mondja balra. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki a harmadik járat. Na, most nézd meg, teherautóba tovább egyenesen, a terelés meg balra. Hát most akkor merre menjek, bazd meg? Ember, hallod? Hát ez faszom mondom. Ilyet, bazd meg. Hajts ki a harmadik járaton. Hát bazd meg, aztán most honnan tudjam, hogy merre? Bazd meg. Hú, hallod. De félre se tudok sehol állni, baszod, hogy átnézzem ezt a fost. Bassza meg az Isten. Nikolász. Olyan volt, hogy a teherautóba tovább egyenesen mutatott, ugye? Újra tervezés. Tehát tervezünk, bazd meg, nekem más ötletem. A harmadik utcán fordulj jobbra. Nem tudom, bazd meg. Teherautóra erre mutatott. Újra tervezés. Na, bazd meg, fordulj vissza. Most akkor hova nincs. Annyira nem szeretem az ilyen terelést, bazd meg, mikor megosztja, hallod? Van egy kijelölt terelési út, és akkor megosztja, hogy ez erre, az arra, és akkor talált ki. Hogy elvezet egy pontig,
Csak ott van, mondod, találd ki, menj, amerre akarsz. Hát, jó, kösz. Félre kell állni, meg kell nézni, most akkor mi adófasz van. Ugye hiába volt ott két tábla, hiába volt ott két súlyot, 10 tonna meg 50 tonna, bazd meg 10 tonnába nem férek bele üresen, az 50 tonnába beleférek, köszönöm. Most akkor honnan tudjam, hogy melyikre vonatkozik az A betűs terelés, a 10 vagy az 50 tonnára. Összekok a kamion. De most akkor hogy van ez? Itt meg már megint A betű van. Na, az előbb az A betűt meg arra mutatta be, bazd meg. Tovább, vegyek tovább. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki a 4. kijáraton. Nem értem, bazd meg, hogy a picsába lehet úgy kitenni egy terelést, hallod? Hogy az előbb az A betűre, bazd meg, elterelte ott a körforgalomba balra, a kamiont erre mutatja, itt meg már megint A betűs terelés van. Hogy a picsába van ez? Várj, át kell nézni azt a Google-t, várj. Bazd meg, ez nekem magas, hallod? Hát a terelésre, amerre vinni akar, hát be akar vinni egy városon át. Itt, amerre a Klári akart volna először menni, ott csak egyenesen ki kellett volna menni a pályára. Hogy a picsában van ez? Hajts ki a 4. kijáraton. Klári, de nézd meg, innen meg nincs tábla. Na most akkor merre megy a terelés tovább, bazd meg? Ó, ember! Már leszarom az egészet. Megyek, ameddig tudok, azt nem leszarom. Újra tervezés. Bazd meg, hát az... Ój, makka! Vicc, bazd meg! Kiukadunk valahol. Passz. Menj 800 métert, majd hajts be a körforgalomba. Elvileg a Klári megtervezte erre. Kíváncsi leszek rá. Amit ő tervezett, meg amit a táblák mutatnak. Az a balk felé. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki a 2. kijáraton. Egyenesen mutat a tábla. Szembe is jön kamion, hát én nem tudom, bazd meg. Leszarom, már nem érdekel. Hajts ki a 2. kijáraton.
Hát a mai világban bazd meg, hogy lehet olyat megcsinálni, hogy egy autópályát bazd meg, ami tranzit autópálya, mert kurva nagy forgalom van rajta, bazd meg telibe zárja, hallod? Hogy a picsád? Jó, innen nem számít. Érdekes. Majd kijutunk valahova. Menj 800 métert, majd hajts be a körforgalomba. Egyenesen mutat, a kamionnak a táblája is egyenesen mutat. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki a második kijáraton. Hajts ki a második kijáraton. Most megint egy 100 km-es átállóból így lesz 160. Amikor le kellett jönni, leterelt a pályáról, akkor volt még vissza 95. Most már 130-nak 95 km-ből 134 lett. Beszélem. Teherautó balra, Klári szerint egyenesen. Na? Vagy az A betű balra, vagy jobbra, már beszélek én is össze-vissza. Klári szerint egyenesen. Megyünk a tábla után. Megyünk egyenesen. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki a második kijáraton. Hajts ki a második kijáraton. Hova a picsába megyünk, bazd meg? Mennyire van a pálya? Olyan 12. Hát kíváncsi leszek rá. Na, nézd meg az idiótál, fejjel lefele rakja le a táblákat, bazd meg. Hú. Öcsém. Az meg itt is ugyanaz az 50 meg 10 tonnás tábla van, hát most akkor... Szint Nikolaszga. Jó, azt kell követni. Jó, oké. Az már van. Menj 800 métert, majd hajts be a körforgalomba.
szerint tovább vegye, tábla szerint is. Jó. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki második kijáraton. Hajts ki második kijáraton. Egy is meg kell várni. Most megvan elsőbsége, de elengedem, hadd jöjjön. És hol van? Áj, bazd meg, ember. Jó, mindegy, hagyjuk. Igen, láttam a táblát, nekem lenne elsőbségem, el akartam engedni. Majdnem számít. Ott is ott a vakka. Egy bal oldalon. Vadászik. Vagy csavargyárban van. Táblázat része nem nagyon merek döngetni, hiába van kikapcsolva a sávtartó, képes is bazd meg belefékezni. Rá kell gyújtanom. Mert megöl az ügyek. Mennyire van a pálya, Klári? 6 kilométer. Menj 800 métert, majd hajts be a körforgalomba. Na, tábla ugyanazt mutatja, mint a Klári, tovább egyenesen. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki második kijáraton. Hajts be a körforgalomba, majd hajts ki második kijáraton. Hajts ki második kijáraton. Nekem tapasztalatom sincs ezzel a Hollandiában, itt most mennyire lopnak, meg hol lopnak, meg hát
azért előtettem az autópályát, hogy legalább kutonáljak meg. Hát én azt sem tudom, hogy meg lehet állni hét végére ipari parkba, vagy nem lehet, vagy hogyan van. Tábla azt mutatja tovább egyenesen. Klár is. Elég sok egy nyitható híd van, látod? Akkor 30. Ja, nagy... Van nagy... Tovább egyenesen, jó. Tovább egyenesen. De ugrik az a kutya. Azt jelenti, hogy tovább itt. Az előbb annyira nyomta a gázt, azt hittem el akar jönni, mondom, akkor elengedem, jöjjön. Aztán meggondolta magát. Menj 800 métert, majd fordulj balra. Ott a tábla, látom, balra mutat, jó, a következő lámpasor. Jó van. Zöldán a lámpa neked jobbra. Már nem? Már sárga. Megint bejött egy kurva bogár, hallod? Úgy fasz tudálgat, ez az oldalámba. Úgy idegesít, bazd meg.
megy a pálya, ott a pálya, ott van fönn a 60 méter, fölüljáró. fordulj balra. Na, most már megnyugodtam. Hát így elterelni a büdös picsába, hallod, bazd meg. Nagyon nem szeretem az ilyen bizonytalant, amikor, jó, hogy most annyiból, hát most sokkal könnyebb, hogy üres vagyok. Helyet kéne keresni. Már nincsen energiám, idegen, bazd meg már tovább menni. Vaj, hétfő reggel. És azt hiszem 9-től vagy 10-től lehet rakodni. Hát meg szombat van. Tököm. Reggel 7-kor jöttem ki Dönkívből. Ír valami parkolót. Benézünk, elvileg valami serkút. Nézzük az Amsterdam 90... 2,8 km, majd lépj le az autópályáról. 98 Amsterdam, de még Amsterdamtól még vissza fel kell járni, vagy hát még vissza kell fordulnom még fel. Bazd meg, oh. 98-ra voltam a izétől, mikor leterelt 120. Bazd meg. Jó, mindent túl vagyunk rajta, nem számít. Következő az 18-ra lesz. Ezt megnézzük, hogy ez milyen ez a út. Menj 1 kilométert, lépj le az autópályáról, majd utána érkezés a köztes célponthoz. Jó. Általában ki szokták írni a izéket, a nyitvatartási időt a táblára. Egy van, Open 24, akkor 24 órában nyitva vannak, akkor jó. Lépj le az autópályáról, majd utána érkezés a köztes célponthoz. Csak legyen valami normális hely. Nem tudom, hogy a holland itt mennyire ugat. Érkezés a köztes célponthoz, vagy utána tarts balra. Sor mögött állnak meg, vagy mit tudom én, az meg. Tarts balra. Hát ez már kurva ciki, mikor már egy-két oldalt állnak. És tapasztalom azt. Vagy, ide benyomorítom valahogyan a... Jaj, van hely! Ó! Menj 330 métert, fordulj jobbra. Többet, egy métert se. Én aztán biztos, hogy nem oda előre megyünk a lámpákhoz. De ezért aztán ki tudja, hogy van-e itt éjjel világítás. Vagy... Ja, várj, szóval hát... nem figyeltem a kandellábereket. Jó, vissza kéne menni minél közelebb azért valamennyire a kúthoz. Úgyhogy akkor egyet hátrébb állunk.
Vagy valahogy meg kéne próbálnom benyomorítani oda a Merci mögé, hogy minél közelebb legyek a kúthoz. Várják, akkor a Merci mögé állunk be, amelyik mellett eljöttünk, oda beállunk mögé, oda bejátszunk, mert ott azért jobban szem előtt leszek, mint itt a... Lehet, hogy a Mercibe meg alszik a kollega, ki tudja mikor állhatott meg, és azért nagyon nem zörgünk a fülébe. Vagy be kéne centizni ide mögé. Elvileg, hogy mögöttem még van egy hely. Beférek ide szépen, csak először nem nagyon figyeltem. Itt mögöttünk itt van a kút. Itt mögöttünk is van egy kút. Olyan úgy csináltam, mert nagyon elhoztam balra a pótot. A szegény mellett bal oldalon. Itt van egy automata kút, és tuti, hogy itt van kamera. Hát mondjuk jó, hát most ki tudja, hogy ez mennyire elrettentő erő, hogy van ott kamera. Tehát elvileg ugye akkor mögöttünk innen látnak rá, hát valamennyire kamera előtt leszünk, bal oldalról meg hát meg nem tudom. Ide beállunk. Ráemelünk. Szerintem a pótot én nem tettem fel a szegélyre, akkor jó. Csak olyan volt, mintha fölment volna, de nem ment föl. És én nekem ugye itt ez a fehér vonal a mérvadó, ami itt lesz.